24 órás láznak is nevezték. Itt is a kifejezetten gyors lefolyására hívnám fel a figyelmet, ami borzasztóan megrémítette az embereket. Ezután jelennek meg azok a cikkek tömegével az újságokban, hogy valaki ment az úton, föl akart szárni a villamosra, és éppen hogy csak odaért volna a villamoshoz, abban a pillanatban összeesett, és utána viszonylag gyorsan meg is halt. És úgy tűnik, hogy ez egy tömeges jelenség, hiába próbálják szépíteni a dolgokat, mégiscsak valami járvánnyal állnak szemben. Az amerikai hadsereget fölkérték itt az első világháborúba, hát mondjuk azt, hogy vendégszereplésre, és az a francia kikötő, ahol kikötöttek és kijöttek, hát mondjuk azt, hogy a náthás katonák, onnan indul ki. Az olaszok majdnem katasztrofális vereséget szenvednek Isonzóba, küldenek oda amerikai csapatokat. És először a magyar hadvezetőség az olasz fronton 60 olasz katonán keresztül találkozik augusztus végén a spanyol náthával. Magyar katonai iratok szerint a hadseregnek volt ugyan vesztesége, ez szeptember vége, ott volt az október, összeomlik minden, haza megy a hadsereg, közel 600 ezer ember, ez egy jelentős szám, és beviszi a polgári tömegbe. Ne felejtsük el, hogy a katonavonatokkal hozzák fel a sokszor nagyon beteg katonákat, és elterjed az a nézet, hogy ezek nem csak elveszítették itt a háborút, hanem mellette még megbetegítik az országot is, és a katonaság az úgy komplexen az ellenségképhez tartozik. Október első két hetében 12 ezer bejelentett eset van csak a fővárosban, csak a legsúlyosabb eseteket jelentik be, és amikor kimentek az úgynevezett egészségőrök a házakhoz ellenőrizni, hogy ott a családtagokkal mi van, akkor azt találták, hogy óvatos becsléssel 5-6-szoros a fertőzötteknek a száma, de azt mondják igen sokan a tapasztaltabb orvosok közül, hogy akár a 100 000-et is elérheti egyszerre a betegeknek a száma. Az elhunyt nők és a férfiak aránya az 3:1, és itt próbálkoztak azon gondolkodni, hogy vajon mi lehet ennek az oka. Végül is arra jutottak, hogy egyrészt a leromlott háborús táplálkozás az mindenféleképpen hozzájárult a halálukhoz. Ők azok, akik ápolják a családot, és ők azok, akiket a legkésőbb viszik kórházba. És éppen azért, mert hogy ezek a politikai mozgalmak itt járkálnak a városban, az orvosoknak borzasztó nehéz kijutni a betegekhez, meg nagyon nehéz a betegeket elszállítani kórházba is, és hát mondjuk gondoljunk bele, hogy miközben Lánchidi csata van, aközben el kellene vinni embereket a kórházba, vagy az orvosnak el kellene valahová jutnia, és ennek is tudható be az, hogy nem mindig kapnak szakszerű ápolást. Ugye a nő a család egészségének az őre, tehát ő az, aki a legvégsőkig kell, hogy kitartson, és akkor utána azt láthatjuk, hogy egyszer csak összerogy, és akkor ő rajta már nem lehet segíteni.